Az OPPT, One People's Public Trust, emberi közösségek érdekképviselete törvényesen lefoglalta a vállalatokat, bankokat és kormányokat rabszolgaság és magánpénzrendszerek működtetéséért. Sokan közületek hallották, sokan nem. 2012. december 25-én jelentették be nyilvánosan, hogy a vállalati kormányzati uralom rendszere el lett törölve. Törvényileg lefoglalták saját mechanizmusainak egyike által. A háttérhatalom immár múlt idő. Minden adósság el lett törölve, és a vállalatok köztük, de nem kizárólag a vállalatkormányok és a bankok kilettek sajátítva. Bizonyos, hogy bár tovább működnek, de csak abban a reményben, hogy mi továbbra is együttműködünk velük. Egy sor UCC szerint iktatott jogi dokumentumnak hála, amelyeket az OPPT hozott létre, a döntés immár a tiéd. Már hatályban van a közösségi társadalmi kormányzás új keretrendszere, melyet vállalati uralom alatt álló elődjének jogi rendszere volt kénytelen jóváhagyni. Ami a puszta rendszert illeti, szabadok vagyunk. Az OPPT jogi tevékenységéből fakadó következtetések nagy izgalmat okoztak. Jogosan a pozitív változás lehetősége, melyet megteremt, rendkívül jelentős. Mielőtt belemennénk a következményekbe, szeretném ismertetni, mi történt és hogyan. A vállalati uralom alatt álló kormányok és média megtagadták saját bukásuk bejelentését, nyilvánvaló okokból. Így a Föld tájékozott polgáraiként azt hiszem, a mi feladatunk, hogy megtudjuk és megértsük, mi történt, így másokat is informálhatunk és végre elindíthatjuk a világméretű változás folyamatát, amire mind vártunk. De először egy kis valóságellenőrzés. Mielőtt folytatnám, engedjétek meg, hogy előre bocsássak néhány tényt. A kormányok vállalati formában léteztek, múlt idő. A vállalati kormányok jelenségét nem csupán megmutatta, hogy a kormányok a kormányzati megbízatás kedvezményezettjeiként viselkedtek, de a dokumentumok is ezt bizonyítják. Az Egyesült Államok, Kanada, Ausztrália, az Egyesült Királyság, Franciaország, Olaszország, Brazília, Japán, a Dél-Afrikai Köztársaság és a listában Magyarország is mind az USA-ban bejegyzett vállalati entitások voltak, melyek a mi költségünkön működtek. A rendszer természeténél fogva oligarchikus, arra szerkesztve, hogy a kevesek számára legyen jövedelmező, míg mi, többiek dolgozunk a fenntartásáért. A személyek vállalatokként voltak bejegyezve. Születésedkor a szüleid által aláírt anyakönyvi kivonatnak vagy születési bizonyítványnak nevezett dokumentum felhasználásával a vállalatkormány egy trösztöt, érdekszövetkezetet indított a neved alatt. Ezt a trösztöt biztosítékként használták, egy fedezeti számlát hoztak létre és finanszíroztak a neveden. Ennek a trösztnek te voltál a kedvezményezettje, de létezéséről senki sem szólt neked. Ha 7 éves korodig nem nyújtottál be egy rendelkezést, a vállalatkormány elhunytnak nyilvánított, és a rendszer a továbbiakban úgy tekintett rád, a kedvezményezettjére, mint aki elveszett a tengeren. A vállalatkormány ezután átvette a neveden vezetett vagyon fölött a pénzügyi ellenőrzést, és tudván, hogy valójában a legtöbben tovább élünk 7 éves korunknál, ettől fogva rabszolgaként kezelt. Az életed fizető eszközzé tételével, fedezetként való felhasználásoddal generált tőkét adták kölcsön neked, ha hitelt igényeltél. Ezután munkavégzésre kényszerültél, hogy ezt a tőkét plusz a kamatokat vissza tud fizetni a rendszernek. A természeti törvény előtt nem voltak jogaid, hiszen mint aki 7 évesen elhunyt voltál nyilvántartva, vesztettél. A tömegmédia a vállalatkormányok eszköze, mellyel közvetlenül az otthonodba juttatták propagandájukat. Arra használják, hogy manipulálják a közvéleményt,
a saját ténykedésükkel, illetve tétlenségükkel kapcsolatban megerősítsék a társadalmi normákat, határokat és viselkedésmintákat, na és persze, hogy eladjanak neked minden vackokat azáltal, hogy megteremtik az igényt, majd szolgáltatnak egy terméket, amivel kielégítheted azt. Mindez nem korlátozódik pusztán a médiára. A régi paradigma pszichológiája az oktatási és a vallási intézmények által szintén megerősítést nyer. A vállalatok, a kormányok és a média ugyanazon a hazugságokkal traktálnak, mind ugyanannak a szörnyetegnek a részei. Eredményképpen a világ gazdasági felépítménye a tömeges rabszolgaság mechanizmusait szolgálta. Múlt idő. Rabszolgaság a rendszer, amely alatt az embereket tulajdonként kezelik és munkára kényszerítik. Rabszolgák, akiket akaratuk ellenére tartanak fogságuk, megvásárlásuk vagy születésük pillanatától megfosztva a távozás jogától vagy attól, hogy megtagadhassák a munkavégzést. Beleszülettél a rendszerbe, a működésének módjába való bármilyen beleszólás nélkül. Arra neveltek és tanítottak, hogy közreműködj benne. Kimerítő órákat kellett dolgoznod és adókat kellett fizetned a rendszer számára. Követned kellett a rendszer szabályait, különösen a tulajdonhoz és a birtokláshoz kapcsolódókat különben megbüntetett. A rendszer kialakításának megfelelően csupán a kiválasztott kevesek számára teremt bőséget, míg sokan mások éheznek. De ha nem tetszik, sem hagyhatod el a rendszert, az birtokol mindent és mindenkit mindenhol. Mostanáig egy lehetőséged volt részt venni a játékban, akár egy élő kaszinóban kijárat nélkül, és mindig a bank nyer. Mikor alakították vállalatokká kormányainkat? Az egész a tartalékbankrendszer bevezetésével kezdődött, amikor a Federal Reserve törvényt elfogadták 1913-ban, Charles Lindbergh képviselő figyelmeztette az amerikai kongresszust egy december 22-én kelt feljegyzésében, miszerint a Fed rendszer bevezetésének elkerülhetetlen következménye a vállalatok, óriás cégek hatalomátvétele, a gazdaság inflálásának és deflálásának hatalmával való visszaélés révén. Lindbergh kongresszusi képviselő szavaival: mostantól a válságokat tudományos alapon fogják létrehozni. És így is tettek. 1929-ben szándékosan bedöntötték a tőzsdét. Hogyan? A tőzsde ingadozásait az érzelmek vezérlik. A 29-es összeomlás előtt izgatottságok generáltak a piacon, ami inflációs periódust eredményezett. Az irányítók minden részvényüket eladták különösen magas áron, majd pánikot generáltak. Ahogy az árak lezuhantak, fillérekért vásárolták vissza mindenüket, és a folyamat közben felszámolták a konkurenciát. Röviden, a nagy gazdasági világválságot mesterségesen generálták, így az óriásvállalatok, melyek a tőzsdét irányították, profitálhattak a kormányoknak nyújtott kölcsönökből, melyeket a megrendezett összeomlásból való felépüléshez vettek igénybe. Végül szuverén nemzetek kényszerültek természetüknél fogva visszafizethetetlen hitelmegállapodások megkötésére. Ahogy az államadósságok tornyosulni kezdtek, úgy öltött formát az adós rabszolgaság paradigmája, és a vállalatok átvették az irányítást. Manapság a vállalatkormányok továbbra is igazi kormányok maskaráját öltik magukra. A tartalékbankrendszer továbbra is a piaci fellendülések és zuhanások periódusait vezérli a pénz- és hitelkínálat stratégiai bővítése és szűkítése révén. A jelenlegi globális pénzügyi válság tökéletes példa. Mindeközben a hivatalos média eljátsza a maga szerepét a piaci hangulat befolyásolásában és a politikai hazugságok terjesztésében. Az OPPT által véghez vitt komplex hadjárat azonban a vállalati rendszer lefoglalását eredményezte.
Minden vállalat, beleértve a kormányzati és banki rendszereket ki lett iktatva a saját kereskedelmi szabályozásuk felhasználása által. Törvényileg ez a régi társaságok végét és az új OPPT elindulását jelenti. Tehát ez a kormány megdöntése? Nem. Ez a vállalatok megdöntése, amelyek mostanáig kormányoknak álcázták magukat. Ha belátod, hogy a kormányok, amelyek valójában vállalati társaságok voltak, alattomosan felülírták a szuverén nemzetek alkotmányait, akkor látnod kell, hogy bukásuk csak úgy jellemezhető, mint ami régóta esedékes volt már. A kormányzati csalás valódi. És végre a UCC keresetek cáfolatának elbukása által a teljes vállalati kormányzati komplexum bűnösnek találtatott csalás, árulás és rabszolgatartás vádjában. A nemzetközi törvények alapján az OPPT-nek jogában áll jóvátételt követelni az egy nép az emberiség javára ezekért a bűnökért. A felelős vállalatok, bankok és kormányok lefoglalását és megszüntetését választották, illetve ezen entitások minden vagyonának és infrastruktúrájának elkobzását, beleértve a bankrendszernél fedezetként őrzött aranyat és ezüstöt, és ezeknek az egy nép kezébe helyezését. Ne megdöntésként gondoljunk rá, inkább úgy, mint a lopott tulajdon visszavételére. Az OPPT lényegében visszaszerezte azt, ami a miénk, mi e bolygó szuverén lakóié, immár az univerzális jog, a magánjog és a UCC a bolygót uraló törvények. UCC a kereskedelem bibliája. UCC a kereskedelem bibliája részletesen megszabja a nemzetközi üzlet és kereskedelem bonyolításának módját. Az egész kereskedelmi rendszer ténylegesen a UCC törvénye körül forog. Ha jelzálogjogot érvényesítik a házadon, vagy lefoglalják a kocsidat, a bank a UCC által előírt folyamat szerint jár el. Azonban a UCC törvényét nem tanítják a jogi iskolákban. Ez a vállalatok és alkalmazottaik területe marad, melyek a kívánt mértékben kiképzik ugyan a jogi osztályaik dolgozóit a UCC törvényéből, így tartva ez erre a fontos mechanizmusra vonatkozó tudást házon belül. Az OPPT vagyonkezelőinek egyike azonban korábban hivatásszerűen foglalkozott a UCC törvénnyel, és bensőségesen ismeri a módját annak, hogyan manipulálták azt az elmúlt hatalmak az USA pénzügyi rendszerének magas szintű manipulálására. Heather N. Tucci-Jaraf, UCC szakértő anya és az OPPT élharcosa, a saját otthonának elárverezését használta próbaper gyanánt. Kiprovokálta az ingatlan UCC folyamat általi lefoglalását, és így nagyon leegyszerűsítve felfedezte, hogy az amerikai bírósági rendszer változatlan formában támogatja a vállalati rendszert. Nem meglepő azt tekintve, hogy a törvényeinek 99%-a a birtokláshoz vagy a kereskedelemhez köthető. Kivételes türelem gyakorlása után az OPPT arra a következtetésre jutott, hogy a vállalatok úgy működnek, hogy a népek kormányainak álcázzák magukat, és pénzügyi rendszerek árulást követnek el a bolygó népe ellen annak tudta, beleegyezése és szándékos hozzájárulása nélkül. Tehát a rendszer lefoglalásának érdekében az OPPT megbízottjai, vagyonkezelői csapdát állítottak a rendszer által szolgáltatott jogi struktúra felhasználásával. Hogyan érték el a lefoglalásokat? Az OPPT-t Caleb Skinner, Hollis Randall Hilner és Heather N. Tucci-Jaraf vagyonkezelők igazgatják. A szervezet akkor jött létre, amikor a megbízottak hozzákötötték magukat az érdekszövetkezethez, és annak eredményeképpen visszaállították azt, amelyet az eredeti 1776-os amerikai alkotmány hozott létre.
Az az alkotmány, amit elhagytak az Egyesült Államok kormányának vállalatá alakításakor 1933-ban. Ezután az OPPT minden egyént a bolygón az érdekszövetkezethez kapcsolt, mint jogos haszonélvezőket, akik úgy is ismertek, mint a teremtő által teremtett egy nép. Ezáltal a vagyonkezelők úgy alakították ki az érdekszövetkezetet, a teremtő és a földi létezés állapotai közötti érdekszövetkezetet, hogy követelései minden más jogalapot felülmúlnak. A földi létezés állapotai a teremtő kedvezményezettjei, és egyben a teremtő manifestációinak gondnokai a földön. Jogi értelemben nem létezhet az OPPT-nél magasabb rendű követelés, a teremtőjét kivéve. Bolygónk erőforrásai a UCC beadványokban a világ aranyát és ezüstjét értették ezek alatt, tehát nem birtokolhatók, nem adhatók el, nem porciózhatók ki fizetésekké a rabigába döntésük érdekébe, és nem tarthatók vissza szegénységet és nyomort létrehozva. Az emberiség közérdekszövetkezete alatt mindannyiunknak joga van hozzájuk. Bolygónk erőforrásai immár mindnyájunkhoz egyenlő mértékben tartoznak. Ez velünk született jogunk, most már törvény. 2011 és 2012 között a vagyonkezelők UCC keresetek komplex sorozatát nyújtották be a haszonélvezők javára. Az OPPT beadványai teljes terjedelmükben megtalálhatók a honlapjukon. Előre szólok, igen nehéz olvasmány, amely törvényi bejelentés, felszólítás és feltárás nem a közvélemény tájékoztatása érdekében született. Mindazonáltal a vagyonkezelők közvetlenül együttműködnek az alternatív média közösségével, biztosítandó a nyilvánosság pontos, tiszta és releváns tájékoztatását. Összefoglalva, annak tudatában, hogy a vállalatok, kormányok és bankok egyek és ugyanazok, egy felkutatási és cselekvési parancs lett iktatva az adós, egy jogi entitás ellen, melyet a UCC eljárások által hoztak létre, és amely magába foglalja az összes vállalati jogalanyt. A beadványok szerint az adós árulást követett el tudatosan, akaratlagosan és szándékosan, magánpénzrendszerek tulajdonlása, működtetése, támogatása és az erre való felbujtás által, illetve a rabszolgaság rendszerének a polgárok ellenében való működtetésével, tudtuk, akaratuk és szándékos hozzájárulásuk nélkül. A UCC beadványok nyilvános iratok, melyek követik a szabványos, adminisztratív eljárásrendet. Amikor egy jogi személy, jelen esetben az adós, követeléssel néz szembe, joga van cáfolatot benyújtani. Ha ez nem történik meg a megadott időintervallumon belül, egy alapértelmezett eljárást alkalmaznak, ami az entitás megszüntetését követeli. Ebben az esetben annak alapján, hogy képtelen volt megcáfolni az árulás vádját. Amit itt fontos megérteni, hogy a UCC keresetek jogerőre emelkednek, amennyiben cáfolat nélkül maradnak. És ebben az esetben az OPPT vagyonkezelői tettek róla, hogy olyan jogi helyzetet teremtsenek, melyben az adós nem volt képes a cáfolatra. Hogyan is lehettek volna? A csalás és a rabszolgatartás vádja igaz. Természetesen semmilyen cáfolat nem érkezett. Az adós tehát bűnös árulás vádjában. Jogorvoslatképpen a vállalatokat lefoglalták, vagyonukat visszakövetelték. Bolygónk gazdasága visszatért az egy néphez. Minden vállalati adósságot eltöröltek. A rendszert megszüntették, a nyilvános iratok mind ezt mutatják. A UCC beadvány nemzetközi törvényként áll. A rendszer a saját fogalmai szerint többé nem létezik. Szabadok vagyunk. Mit jelent mindez?
Törvényesen senki sem állhat felsőbb hatalomként a teremtővel való kapcsolatod útjában. A gazdasági és kormányzati ellenőrző mechanizmusok kiiktatásával az OPPT teljes felelősségükbe hagyja az egyéneket, mint akik személyesen felelnek önmagukért, és mások szabad akarathoz való jogának biztosításáért. Többé nincsen hivatalos parancsnoki lánc, nincsenek szabályok, nincsenek vállalatok, társaságok, amik mögé el lehet bújni. Te, bolygónk és lakóinak létezője és őrzője vagy, ahogy a teremtő akarta. Ez egy erőteljes paradigmaváltás, olyan, aminek teljes megvalósulásához kétség kívül kell majd némi idő. A rendszer szintű korlátok, melyek akadályozták szabad akaratunkat és választásunkat, ellettek távolítva, ez pedig kihívásokat támaszt azzal szemben, ahogy magunkra tekintünk, ahogy döntéseket hozunk. Immár legalábbis papíron az egyéni felelősség rendszerében élünk. Az OPPT dokumentumok jegyzik ennek elidegeníthetetlenségét, így biztosítják, hogy többé nem foszthatnak meg szabadságottól, tudatos hozzájárulásod nélkül. Létezésünk mostanáig a rabszolgaság korábbi rendszerében folyamatos küzdelem volt a munka és a család kötelezettségek között. Küzdelem, hogy kijöjjünk az adott anyagi lehetőségek között, hogy megengedhessünk magunknak egy otthont, egy helyet a létezéshez. Azonban a bőség világában, melyet a teremtő kimondottan arra tervezett, hogy kielégítse szükségleteinket, nem ez a küzdelem volt a létezés természetes állapota. Sokkal inkább az ellenünk folytatott pszichológiai hadviselés eredménye. És működött. Ellenőrzés alatt tartott minket embereket, megtartott minket jó kicsiny rabszolgáknak, és biztosította a nyereségek áramlását a kiváltságos, hatalmon lévő kevesek számára. Ma azonban a rendszer a saját jogi fogalmai szerint nem létezik többé. Sokunk annak látta a rendszert, ami volt. Sokan nem. Sokan nem hitték el, hogy a rendszer egyáltalán rendszer volt. Mindettől függetlenül, ahogy a régi paradigma elmúlása gyökeret ver és nyilvánvalóvá válik társadalmainkban, egy pszichológiai változásnak kell végbe mennie mindnyájunkban. Mindez lesújtónak vagy nyomasztónak tűnhet, de mi emberek megbirkóztunk már paradigmaváltásokkal korábban is. Gondoljunk a szükséges belső pszichológiai változásra, amin egy afroamerikai rabszolgának kellett keresztül mennie felszabadításakor. Vagy a német népre a berlini fal 1989-es leomlásakor, a volt Szovjetunió polgáraira annak 1991-es felbomlásakor, vagy az egyiptomiakra, akik eltávolították diktátorukat 2011-ben, és az izlandiakra, akik bebörtönözték korrupt bankáraikat és politikusaikat, hogy új alkotmányt írjanak 2012-ben. A pszichológiai forradalom ezen típusa nem új. Azonban sok személyes kihívást állít elénk. Itt az ideje, hogy bátrak legyünk, hogy bátran önmagunk legyünk. Az ellenőrző struktúra hiányában mindnyájunknak kezünkbe kell vennünk sorsunk és bolygónk sorsát is. Újra meg kell tanulnunk saját magunk dönteni, és el kell kezdenünk megteremteni a világot, amelyben élni akarunk. Akárcsak az újdonsült szülőknek, el kell fogadnunk, hogy az élet többé nem lesz olyan, mint volt, és a szabálykönyvek hiányába ráhangolódhatunk végre ösztöneinkre, és megtanulhatjuk új módokon együttműködni közösen. Miért nem látom a változást? Légy türelemmel, majd fogod. De először meg kell határoznunk, hogyan változtatják meg az OPPT cselekedetei a jogi környezetet, és ez hogy viszonyul hozzánk. A régi vállalati rendszer harcolva fog elbukni? Természetesen igen. A vállalati uralom alatt álló kormányok úgy tesznek, mintha semmi sem történt volna, és ha továbbra is elfogadod az adós rabszolgaságuk rendszerét, biztos vagyok benne, hogy a múlt hatalmai boldogan fognak alkalmazkodni hozzád. Ne hagyd magad bolondá tenni, tudják, mi történt. Tudják, hogy lelettek foglalva,
tudják, hogy a játéknak vége. Ez immár nemzetközi jog. Szabadságunkban áll békésen megtagadni az együttműködést a régi rendszerrel. Ideje gyakorolnunk ezt. Ha furcsának tűnik, hogy a látható kormányok még mindig állarcos bált játszanak, tartsd észben, hogy a látható kormányok vállalati bábok, és valójában sohasem ők hozták a döntéseket. Ezen a ponton a korábbi tulajdonosok el akarják hitetni velünk, hogy minden a megszokott kerékvágásban megy. Mostanáig nagyban támaszkodtak a titoktartásra, színlelni fognak az utolsó pillanatig, ők már csak így szokták. Heather N. Tucciaraf, OPPT vagyonkezelő nemrégiben a következőképpen nyilatkozott egy rádióműsorban, összefoglalva terveit a témával kapcsolatban. Azok számára, akik az OPPT-nek a szemmel látható szereplők cselekedeteire vagy tétlenségére adandó válaszán tűnődnek, én a függöny mögött lévő varázslók és nagykutyák után megyek, és ők tudják ezt. Abszolút szeretetben és békében, abszolút hálával és megbocsájtással. Heather. Előzmények. 2 alkotmány az Egyesült Államokban. Ez az írás referenciapontokat tartalmaz arról, hogyan jött létre az Amerikai Egyesült Államok részvénytársasága, és hogy miként esik minden a Vatikán uralma alá. Továbbá ad néhány új információt arról, hogy hogyan illeszkednek az elnökök ebbe a kirakós játékba. 1871 óta az Amerikai Egyesült Államok elnöke és az Egyesült Államok kongresszusának politikai játszmája más szabályok és politikák mentén zajlik. Az amerikai emberek nem tudják, hogy 2 alkotmány van az Egyesült Államokban. Az elsőt 1776. július 4-én foglalták írásba az újonnan függetlenné vált Egyesült Államok vezetői. Ebben az emberek kijelentették Britanniától való függetlenségüket, és a köztársaság megszületett. Innentől 95 évig az amerikai emberek valóban szabadok és függetlenek voltak. Ez a szabadság 1871-ben véget ért, amikor az alkotmány az Egyesült Államok részére nevű kiadványt felváltotta a csupa nagybetűs Amerika Egyesült Államok alkotmánya. A kongresszus rájött, az ország szörnyű nehéz anyagi helyzetben van, tehát üzletet kötött az ördöggel, a nemzetközi bankárokkal, és eladósodtak feléjük. A nemzetközi bankárok célja persze nem az volt, hogy komoly kondíciók nélkül pénzt adjanak egy vergődő nemzetnek. Kidolgoztak hát egy tervet arról, hogy hogyan szerezhetnék vissza a kontrollt, és 1871-ben ez sikerült is. Mivel erre nem volt felhatalmazásuk, ezért a kongresszus létrehozott egy külön államformát, a District of Columbiát, vagyis a DC-t, lásd Washington DC. Az 1871-es törvénnyel megalakult egy 10 négyzetmérföldnyi területtel a District of Columbia városállam, állam az államban, saját zászlóval és független alkotmánnyal, a titkos második alkotmánnyal. De mit ért el az 1871-es törvény? Az 1871-es törvény visszavonta Amerikát Nagy-Britannia fennhatósága alá, ami mind a mai napig a Vatikán alá tartozik, mint hűbéres. Az amerikai emberek 1871-ben elvesztették függetlenségüket. A második és titkos, csupa nagybetűs Amerika Egyesült Államok alkotmánya dokumentum valójában az Amerikai Egyesült Államok társaság vagy cég alkotmánya, ami ugye tudjuk, nem az eredeti. Ezt arra használták, hogy elhitessék az emberekkel, hogy a köztársaság kormányoz. Ez nem igaz. A nagybetűk használata egy dokumentum nevében nem jelentéktelen részlet, amikor egy törvényes dokumentumról van szó. Ez a látszólag kicsi változtatás hatással van minden ezt követő amerikai generációra és a világ többi államának működésére is. A kormány az 1871-es törvénnyel létrehozott egy teljesen új dokumentumot, a District of Columbia,
a vállalatként működő kormány alkotmányát. Washington DC zászlójában 3 piros csillag látható. Mindegyik egy-egy államot jelképez, a 3 városbirodalomból. A 3 városbirodalom tagjai Washington DC, a City of London és a Vatikán város. London a pénzügyi központ és a világ gazdaságának irányítója. Washington DC a katonai háttérért felelős, a Vatikán pedig mindet irányítja a spiritualitás álcája alatt. Bár földrajzilag különállóak, 3 város egyetlen egyesült birodalmat alkot. Ez a város birodalma az Empire of the City. A Washington DC alkotmánya a zsarnoki vatikáni jog szerint működik, mint helyi törvény. A vatikáni szentszék adja a legális jogi keretet, melynek értelmében a Vatikán felette áll minden más emberi törvénynek, továbbá rögzíti a totális fennhatóságot az állatok felett. Az Egyesült Nemzetek Szervezete és jogi apparátusa legitim államnak és független létezőnek ismeri el a Vatikánt, és ezáltal törvényeit is, ennél fogva minden nemzeti jog csupán alárendeltje az ENSZ-nek. Amikor az amerikai kongresszus elfogadta az 1871-es törvényt, létrehozott egy külön vállalatot, az Amerikai Egyesült Államokat és a District of Columbia vállalati kormányt. Ez az áruló törvény jogellenesen engedélyezte, hogy a District of Columbia az eredeti alkotmányt és az amerikai emberek érdekeit figyelmen kívül hagyva működjön. Ahelyett, hogy teljes és elidegeníthetetlen jogokat garantálna az alkotmány, az embereknek most relatív jogaik és kiváltságaik vannak. Ennek egyik példája az utazás szuverén joga, ami átalakult egy olyan kiváltsággá, amely megköveteli a polgároktól az olyan engedélyeket, mint az útlevél és a vezetői engedély. Az 1871-es törvény engedélyezésével a kongresszus elárulta az embereket, akiknek azon szuverén jogai megszűntek, melyeket addig a függetlenségi nyilatkozat és az eredeti alkotmány szerves részei voltak. Az 1871-es törvény lett az alapja azóta minden árulásnak, amit a kormányzati tisztviselők követnek el. A nagy átverés. Mit jelentettek valójában a születési anyakönyvi kivonatok? 2 fajta törvény létezik a Földön, ami érvényes az egész bolygón. És a legtöbb ember ezt nem is tudja. A Földön minden kormányt a civil jog irányít. A civil, mint szó, a latin civili-re vezethető vissza, ami pedig az elire. A civil jogot minden országban a föld törvényének hívják. Vagyis azt mondod, ezt nem teheted meg, mert ez ellenkezik a föld törvényével. A föld törvénye a civil jog vagy római polgárjog. De van egy másik törvény is, ami szintén mindenhol uralkodik, ez az UCC, Egységes Kereskedelmi Kódex. Ez az Isten törvénye az üzleti világban. Tök mindegy, hogy hol vagy, Japánban, Afrikában, Kínában, Isztambulban. Ha egy társaságban vagy, céged van, üzletelsz, veszel vagy eladsz, pénzt keresel, akkor úgy működsz, hogy érvényes rád az UCC, vagyis az Egységes Kereskedelmi Kódex. Mert ha az országok különböző kereskedelmi törvények alapján működnének, senki sem tudna a másikkal üzletet kötni. Nem bízhatnál Japánban, hogy fizetni fog neked. Japán nem bízhatna Amerikában, hogy fizetni fog az autókért, mert mindenkinek saját törvénye lenne. A római cézárok óta biztosított, hogy a birodalom népei egységes törvény alatt üzleteljenek. Ha Afrikában Kínával üzletelsz, ezek alapján fizetsz neki, és ha Afrika üzletel Amerikával, ezek alapján üzletel. Fizetsz és nem packázol a legfontosabb törvénnyel, az UCC-vel. Ez az üzleti élet bibliája. Az UCC alapja közvetlenül a vatikáni kánonjog. Következésképpen, amikor egy kereskedelmi szállítóhajó a kikötőbe ér, azt úgy hívják születés. A hajó most ilyenkor a születésnél van, mert a tengeren a tengeri kereskedelmi törvény, az UCC az úr.
Szóval a hajó a kikötőbe ér, ez a születés. A kapitány első dolga, hogy bemutasson egy bizonyítványt a kikötői hatóságnak. Ez azt jelenti, hogy a kikötői hatóságnak tudnia kell, hogy mennyi mindent hoztál az országába, gazdaságába, mennyi tévé, autó vagy bármi kerül a gazdaságba, szóval kell, legyen egy bizonyítvány arról, hogy mit csinálsz. Következésképpen, amikor megszületsz, vagyis kikerülsz az édesanyád vízéből, a magzatvízből, kell, hogy legyen egy születési igazolványod, egy születési anyakönyvi kivonatod, mert te is egy árucikk vagy, emberi erőforrás. Ez egy náci elgondolás. Minden ember, aki kikerül az anyja vízéből, megszületik, vagyis kell legyen egy bizonyítványod arról, mennyit is érsz, mennyit fogsz nekünk, vagyis a nemzetközi bankároknak termelni. És amíg nem érted meg a törvényt, a szimbólumokat, hogy azok mit jelentenek, sosem jössz rá, hogy milyen helyzetbe kerültél, és hová is jutott az emberiség valójában. Azt például tudod, hogy az anyakönyvi kivonatod alapján a New York-i tőzsdén is jegyeznek? Tudtad, ha kikéred a születési kivonatod, minden kivonat színes, biztonsági papírra lett nyomtatva, és van rajta lent egy számsor. Ez a szám egy tőzsdei szám. Bemehetsz a tőzsdére, és megkérdezheted. Meg tudnák mondani, hogy ez a szám mennyit ér önöknél? Megnéznék a New York-i tőzsdén, és megtalálnád a számod, ami a kivonaton szerepel. Miért? Mert pénzt érsz nekik, a nemzetközi bankoknak 1930-as évek óta. Fel kellene végre ébredned, mert ez komoly dolog. A tengerészeti törvény, vagyis a víz születéstörvénye. Mark Twain idézet. A vallásban és a politikában az emberek hite és meggyőződése majdnem minden esetben másodkézből kapott dolog, és meg nem vizsgált, mert azon hatóságok, amelyek maguk nem vizsgálják meg a felmerülő kérdéseket, szintén olyanoktól veszik át, akik nem vizsgálták meg őket, és akiknek a véleménye az ügyről amúgy sem ér egy részvityinget sem. A nyelv nagyon fontos részét képezi gondolkodásunknak. A nyelv használata sokszor meghatározhatja gondolkodásunk szabadságát is, főleg mert a nyelv lerontható, értelme elértékteleníthető, szavai kifordíthatók. Ennek ellenére mégsem kérdőjelezzük meg soha. A nyelv szavainak felhasználásával számtalan korlátozó tényezőt iktatunk be életünk kereteinek, szabályainak kijelölésével. Szabályok, engedélyek, jogszabályok, törvények, szabványok és jogi előírások. Egy szóval meg annyi korlátozás. Sosem kérdezzük meg magunktól, vajon tényleg érvényesek-e ránk? A törvényekről általánosságban. Sok olyan törvény létezik, amelyről az emberek nem tudják, hogy vajon vonatkoznak-e rájuk vagy sem. Azt gondolod, hogy az alkotmány adja a jogaidat? Ez egy tévhit. Az alkotmány valójában csak felsorolja azt, amivel már rendelkezünk. Ugyanis mindannyian elidegeníthetetlen jogokkal születtünk. Ezeket a jogokat pedig a teremtőtől, teremtéssel együtt kapjuk, tehát nem adhatók vagy vehetők el. Csak azt dönthetjük el, hogy élünk-e velük vagy sem. A tengerészeti törvényről. A privát nemzetközi törvénykezés azon része, amely az óceáni járművet használó egyének közötti kapcsolatot szabályozza. A víz törvényeként volt ismert, és csak azokra vonatkozott, akik akaratlagosan szerződtek mellette. Vállalatokra, cégekre és járművekre lett szabva, mégis felülírta a civil törvénykezést, és átterjedt a természetes személyekre is. Ezt szómágiával érték el, egyszerű nyelvi torzítással lehetővé tették, hogy az egyszerű emberekre is vonatkozzon, és az embereknek el kellett ezt fogadniuk. Modern kultúra elsődleges hiedelme, hogy az engedélyek, szabadalmak, regisztrációk és egyéb dokumentumok szükségesek, például a közutak használatához, járművezetéshez, kereskedelemhez, stb. Mindez téves. Ezt a hiedelemrendszert a tengerészeti törvény tartja fent.
Eredetileg az idegen nemzeteknél dokkoló hajók termék és nyersanyag exportját és importját szabályozta. Banki és kereskedelmi ügyletekkel foglalkozott, nem civil ügyekkel. Mikor egy terméket leemelnek a hajóról és idegen földre szállítanak, az adott nemzet lefoglalja a terméket és egy igazolást állít ki róla. Ez az igazolás megjelöli a termék létrejöttének vagy birtokba vételének dátumát. Ezen a ponton nagyon hasonlít a születési anyakönyvi kivonatokhoz. Mi az az igazolás? Az igazolás egy birtokba vételi igényt megállapító dokumentum. Mindenki, akinek anyakönyvi kivonata van, birtokolva van. De ki által? USA csődben van, ezért az embereket zálogként, biztosítékként használja régóta. 1933. március 9-én csődöt jelentett, ettől fogva az USA kormánya a pénzt csak hitelbe, egy privát, nem kormányzati cégtől, az állami kincstártól kapja. Mivel a kormánynak nincs pénze a kölcsön visszafizetésére, elkezdte állampolgárait használni fedezetként. Minden születési és házassági bizonyítvány egy raktári bizonylat. A születési anyakönyvi bizonylaton és a raktári bizonylaton szereplő rovatok megegyeznek. Ilyen a kiállítás dátuma, a sorozatszám, a termék létrejöttének dátuma vagy a születés dátuma, a regisztrációs szám vagy az anyakönyvi szám, a termék leírása, a gyermek, neve, neme, apja, anyja, és a hivatalos ügyintéző kézjegye is. Az emberek többsége nem tud arról, hogy köze lenne a tengerészeti törvényhez. Ez a nyelv manipulációján keresztül vált lehetségessé. A tengerészeti törvény felcseréli a személy szó jelentését, természetes személy helyett vállalatot ért alatta. Jogosítványok, járműregisztrációk, biztosítások, építési engedélyek, munkaengedélyek, adózási papírok, születési és halálozási bizonyítványok, közúti előállítások és egyéb dokumentumok aláírásával az alkotmány hatálya alá söpröd saját jogaidat. Státuszod egy vállalat szintjére alacsonyodik, mely a te neved alatt jött létre. A valódi és vállalati neved megkülönböztetése. A vállalat neve csupa nagybetűvel van írva. Capitis deminutio maxima jelentése a római jog szerint a szabadság elvesztését jelenti. Például szabad ember rabszolgává válik. Minden vagyonát elveszti annak javára, aki ezt a változást előidézte. A rabszolgának lett személynek jogai és kötelezettségei egyaránt megszűnnek. A neved minden jogosítványodon, tajkártyádon, biztosítási kártyádon és bankkártyádon csupa-csupa nagybetűvel van írva. A neveden futó vállalatot képviseli, nem téged. A vállalat egy mesterséges személy, te pedig egy természetes személy vagy. De hogy jelenik meg mindez a bírósági ülések során? A bírósági teremben a tanúk számára szolgáló ülések vagy székek egy fakorláttal vannak elválasztva. Az alperesnek át kell haladnia a bejáraton a korlát másik oldalára, ahol a felperes és a bírók ülnek. Ez a cselekedet a hajó kikötését szimbolizálja. Ekkor az ügylet lerendezhető a természeti törvény szerint. A bíró a bíróság fejeként, vagyis a bankárként szerepel, ő felelős azért, hogy a két fél között kiegyenlítésre kerüljön a mérleg. A bíró ugyanis csupán banki vagy kereskedelmi vitában vehet részt. Ezért van az, hogy minden bírósági ügyben pénzbeli érték is szerepel, és mikor a számla kiegyenlítésre kerül, az ügyletet lezárják. Következtetések. Hogy elkerüld azt, hogy ügyeid a tengerészeti törvény hatálya alá essenek, kerülnöd kell, hogy beleegyezz, hogy a mesterséges személyt képviseled. Ki kell jelentened, hogy te természetes személy vagy.
Nincs elő- és utóneved, mert ezek a vállalati címedre utalnak. Kijelentheted, hogy egy bírósági ügyben a törvényszék vegye figyelembe hivatali esküjét. Minden bírónak hivatali esküt kell tennie, mielőtt törvénykezhet. Tisztáznod kell a bíróság előtt, hogy a bíró bíróként szerepel, és nem bankárként. Emlékezned kell, hogy te egy természetes személy vagy, és semmi más nem irányíthat, csak a saját tudatosságod. A törvények egy társadalmon belül jöhetnek létre. Az a társadalom, amely a ma betartott törvényeket teremtette, a törvénytársadalom. Mi nem vagyunk részei a törvénytársadalomnak, ezért törvényei nem érvényesek ránk. A bírák, ügyvédek, jogászok és rendfenntartó tisztségviselők részei egy társadalomnak, melyen belül megalkották saját nyelvüket, a jogi nyelvet, mely megtévesztésig hasonlít a magyar nyelvre, de nem az. Ezért van, hogy nehezen érthető, hiszen nyelvtani szabályokat sem vesz figyelembe, azok nem vonatkoznak rá, tehát egy másik nyelvként működik. A különböző rendeletek, szabályozások törvénynek tűnnek, de ezek csak az ő társadalmukon belül érvényesek. Ez alapvetően azt jelenti, hogy minden szabályszegés, korhatár és minden egyéb törvény a más személy tulajdonába okozott kár kivételével valójában nem vonatkozik egy természetes személyre. Hiszen a törvények csak a törvénytársadalom tagjaira vonatkoznak. A mai társadalmakban zajló játszma tehát egy illúzió. Egyszerűen választhatod, hogy felnyitod a szemed és visszaveszed a szabadságod, amivel születtél. Csak a képzelőerőd szabhatja meg a korlátaidat. Legfontosabb, hogy tudatában légy a nyelv torzításának, hogy védekezhess a megtévesztés ellen. A végkifejlett. Jogi magyarázatok és következmények érvényesítése. Tájékoztató a bankok, kormányok és vállalatok felszámolásáról. Az egy emberiség nyilvános érdekképviselet, One People Public Trust, továbbiakban OPPT, az egész rendszert érintő hatalmas csalásokat vizsgáló korábbi nyomozásai alapján 2012. december 25-én bejelentette a világ valamennyi bankjainak és kormányainak felszámolását. Mi történt? Az OPPT azzal szembesítette a világ bankjait és kormányait, hogy azok megtévesztő módon és eszközökkel több száz éven keresztül pénzt loptak az emberektől, és hogy senki nem állhat a teremtő és a teremtő bármely teremtménye közé, majd lehetőséget adtak nekik, hogy a két fenti állítást megcáfolják. Ők erre képtelenek voltak, és nem tették meg. Íme két kivonat a Declaration of Fact dokumentumból. A kormányok kiváltságleveleinek eltörléséről. Referencia Declaration of Fact, vagyis a tények megállapítása, UCC dokumentum 2012 1279-14-es számmal, november 28-a 2012-ben. Hogy valamennyi kormányzati intézmény, köztük az Egyesült Államok szövetségi kormánya, az Egyesült Államok, a ... államok, és ezek valamennyi rövidítése, ezek hasonló hangzású megjelenési formái, vagy egyéb jogi, pénzügyi és menedzseri formája, valamint ezek összes és valamennyi nemzetközi megfelelője, köztük az összes és valamennyi hivatallal, az összes és valamennyi hivatalnokkal, közalkalmazottal, ügyvezetői rendelettel, megállapodással, alkotmánnyal, tagsággal, törvénnyel, valamint az ezek által és hatáskörében létrejött valamennyi és minden egyes szerződéssel és megállapodással egyetemben mostantól érvénytelen és semmis, jogerősen. A banki kiváltságlevelek eltörléséről szóló dokumentum, referencia True Bill, Washington DC UCC dokumentum, azonosítója 2012 114 776, október 24-e 2012-ben. Kijelentve és határozat alapján visszavonhatatlanul eltöröltetik a kiváltságjoga a Nemzetközi Fizetési Bankja BIS
tagszervezeteinek, ezen kívül azok kedvezményezettjeinek, minden testületének és intézményének, amely magánpénzrendszert, pénzkibocsátó, behajtói, büntetés végrehajtói intézményt, rabszolgatartó rendszert birtokol, működtet, segít vagy támogat, törvényes értékkel bíró, ám törvénytelen jogalapon. Felszólítás a tevékenységek azonnali beszüntetésére. Felhívjuk a figyelmet a kereskedelmi törvény dokumentumszám 2012-114-586 és a Truebill UCC dokumentum, melynek száma 2012-114-776 által szabályosan megerősített és jóváhagyott Declaration and Order UCC dokumentum azonosítója 2012-096-074, kelt szeptember 9-én 2012-ben, mely tartalma szerint a fegyveres testületeken belüli önkéntesek felszólítatnak bármilyen egyén, testület azok ügynökeinek, tisztjeinek és egyéb képviselőinek letartóztatására és őrizetbevételére helyszíntől függetlenül, ha azok magánpénzrendszert, pénzkibocsátói, behajtói, büntetés végrehajtói intézményt, rabszolgatartó rendszert birtokolnak, működtetnek, segítenek vagy támogatnak az egyes államok polgárai rovására. És lefoglalhatnak bármely olyan magánpénzrendszert, adatkövetési, átutalási, kibocsátói, begyűjtési és jogi végrehajtói rendszert, amely rabszolgatartó rendszer működtetését szolgálja. A teremtő valamennyi teremtményének kötelessége azonnali hatállyal segítséget nyújtania az itt megjelölt közjóért cselekvő személyeknek a célból, hogy azok ezen rendelet minden eszközzel végrehajtsák, megvédhessék, fenntarthassák és beteljesítsék minden a teremtő és a teremtő által elérhető eszközzel és módon, mégpedig teljes személyes felelősséggel. Mit jelent ez az ön számára? Továbbra is fizetni az adósságát egy felszámolt jogi személynek? Jelzálogkölcsönt, bankkártyahitelt, gépjárműhitelt. Az OPPT a felszámolási eljárásban kedvezményezetti prioritást élvezett. Senki nem áll ön és a teremtője közé, még az úgynevezett kormányok sem. Mivel a case and desist felszólítás a tevékenység azonnali beszüntetésére rendelet érvényben van, önnek egy úgynevezett udvarias értesítéssel jogában áll feltételeket szabni az immár megszűnt bankok és kormányok nevében önnel szemben eljáró magánszemélyek számára. Mit jelent mindez a bankok és kormányok számára? Mostantól minden személy egyéni entitásként cselekszik, mindennemű vállalati háttértámogatás nélkül, teljes személyes felelősséggel tartozva minden és valamennyi cselekedeteért UCC 1/103 számú nyilvános irányelv által támogatott szokásjog, illetve az OPPT UCC dokumentumaiban rögzített meghatározó törvény az egyetemes törvény alapján. Amennyiben az egyén bármilyen módon egy megszüntetett bank vagy kormány nevében cselekszik, és ezzel bármilyen kárt okoz egy másik egyénnek, úgy egyéni és korlátlan felelősséggel tartozik az okozott károkért. Mi az a UCC, kire és mire vonatkozik? A Uniform Commercial Code UCC egységes kereskedelmi kódex a kereskedelem bibliája, amelyet világszerte használnak, ám néha leplezve. A UCC-ről nem tanulnak a jogi egyetemeken, csak a magasrangú bankok és kormányzati szervek alkalmazzák. Ennek megfelelően a legtöbb ügyvéd, ügyész és bíró nem is ismeri a UCC rendszerét, és érvénytelennek tekintheti azt. Néhány példa a UCC rendeleteinek használatáról. Az 1997. március 4-én megjelent 130/37-es számú ügyvezetői rendelet az embert vagyontárgyá minősítette.
A 2011. augusztus 12-én beiktatott UCC dokumentum azonosítója szerint a 181 425 776 számú bizonyítja, hogy a Federal Reserve System és az Egyesült Államok kincstára között 14,3 trillió dollárért adásvételi akció játszódott le, melynek tárgyai amerikai állampolgárok voltak. A harmadik UCC dokumentum 2001 593 88-as számú feltárja azt a dokumentumsablont, amellyel a Federal Reserve Bank szövetségi tartalékrendszer, azaz az amerikai szövetségi jegybank fedezetet biztosít magának a világ nagyobb bankjainak ügyleteiből, vonatkozóan az ingóságra, árucikkekre, vagy akár még meg nem született élő állatokra is. Azok, akik a UCC hatókörét az Egyesült Államok területén kívül érvénytelennek tartják, ezzel semmisnek és érvénytelennek tekintenék a New York-i Szövetségi Bank létrejöttének jogi alapjait is. Kellő gondosság. Mivel a UCC beadványokat a kormányok és bankok felsőbb szintjén használják világszerte, ezért a kellő gondosság alkalmazása elengedhetetlen. Bármilyen vita, hiba vagy valótlanság felmerülése esetén készítse el és nyújtsa be eskü alatt tett cáfolati nyilatkozatát, a megfelelően igazolt, felesküdött és regisztrált OPPT tények deklarációja ellenében, pontról pontra, részleteiben, konkrétumokkal, jogi és erkölcsi felelőssége tudatában, a hamis tanúvallomás büntethetőségének terhével, továbbá azzal, hogy állításai igazak és pontosak, és lássa el aláírásával a dokumentumot. A mai napig egyetlen ilyen cáfolat nem érkezett. Minden ember adóssága semmisnek nyilvánítatik. Referencia Notice of Declaration of Absolute Truth jegyzet az abszolút igazság meghatározásáról. UCC dokumentumszám 2013 032 035. Az OPPT legutolsó dokumentumát 2013. március 18-án adta be. Ez a dokumentum felszámol minden addig fennmaradt ember alkotta jogi személyiséget, és a bolygó valamennyi lakója számára visszaadta a szabadságot. Ebben a dokumentumban a teremtőt, mint abszolút lényeget, az embereket pedig megtestesült abszolút lényeget definiálják. A 6. cikkely állítása szerint a Declaration of Order alapján helyesen, felelősségem teljes tudatában igazolom, hogy az örökkévaló lényeg fogalma tisztázott, ő az örök lényeg univerzumának minden és összes megnyilvánulásának cselekvője, és szabad és mentes minden adósságtól jogerősen. Ez azt jelenti, hogy nem létezik adósság. Önnek nincsenek adósságai, senkinek nincs, elvégeztetett. Szófia levele. Az alábbiakban egy az OPPT ügyeiben jártas amerikai egyetemista diákkölcsönt folyósító bankjához intézett leveléből idézünk. Tisztelt... Valójában nem tudom a nevet, hogy hová kell küldeni ezt a levelet, mivel egy levelet sem kaptam egy bizonyos személytől. Mindegyiket XXX bankként írták alá, ezért hasonlóan címzem én is ezt a levelet. Tulajdonképpen fogalmam sincs, vajon valaki elolvassa soraim. A levelet kommunikációs gyakorlatként küldöm. Olvasnak az intézmények egyáltalán? Soha az életemben nem volt még beszélgetésem vagy levélváltásom intézménnyel. Ez az első ilyen alkalom. A kérdéses levél dátuma 2013. május 16. Feltételezem, ez egy számítógép generálta dátum, mivel valójában semmi mást nem találok ezzel kapcsolatban. A kérdéses levél gyakran használja az önnévmást. Soha nem utal a levél írójára. Nincs választásom, mint hogy azt gondoljam, hogy ez a formális követelés a teljes egyenlegről 10 napon belül a levél dátumától csak egy számítógép által íródott. Nem válaszolok gépek által létrehozott követelésekre.
Utoljára, amikor néztem, még élő lélegző lény voltam, minden tekintetbe felvértezve a bennem lévő értékekkel. Így írom le a következő információt. Nemrégiben keltette fel a figyelmemet, hogy 2012. december 24-én a Fehérház jelzálog érvényesítési dokumentumokat kapott. Az állítólagos kormányainkat árulással és a monetáris rendszer kiszolgálásával vádolták. Ezek a nagyvállalatok, amelyek kormánynak tekintették magukat, valamint minden bank és minden vállalat, amely korporációként működik, ugyanazon a napon jelzálog érvényesítési dokumentumot kapott. Mivel az állítólagos USA kormány nagyvállalat volt és sohasem kormány, jelzálogot érvényesítettek rajta. Sorozatban 3-szor figyelmeztették őket, hogy válaszoljanak erre a vádra. Ők pedig hallgattak. 1913-as karácsonyi vakáció ideje alatt, miközben a kongresszus még mindig ülésezett, 2 kongresszusi képviselő, Wall Street bankárok, akik kongresszusi képviselők lettek, törvényt írtak, hogy a Federal Reserve Bank kiváltságlevelet kapjon, és az akkori elnökük aláírta a törvényt. Ugyanabban az időben minden kormányzati hivatalt bekebeleztek, és létrehozták a profitérdekelt, egységes kormányhivatalokat. Még az Egyesült Államok Értékpapír és Tőzsdefelügyeleti Bizottsága is csupán egy profitérdekelt vállalat, és nem egy törvényes, alkotmányos kormányzati hivatal. Így minden korporációs kiváltságlevél, amit 1913 óta bocsájtottak ki, törvénytelen. Amikor megszületünk, egy bizalmi kötvényszámlát kapunk mindannyian. A számlaszám bizonyítékául láthatod a születési bizonyítvány bal alsó sarkában a hozzárendelt kötvényszámot. Ez a Szalma Bábu névhez van hozzárendelve. A Szalma Bábu név csupa nagybetűvel van írva. Amikor valaki 7 éves lesz, akkor iktatnak egy terhelést arról, hogy a személy Szalma Bábu meghalt, és az egységes kormányok átveszik az illető kedvezményezetti jogait. Nézd meg, hogy írják az igazolványaidban a nevedet. A Szalma Bábut azért találták ki, hogy mindent és mindenkit regisztrálni lehessen a kereskedelembe. Miért? Az alkotmány lehetővé tette a kormányoknak a jogot a kereskedelem szabályozására, és kifejezetten megtiltotta, hogy egy természetes személyt irányítson. Ezért Csellel azonban a természetes személyeket kereskedelmi nyilvántartásba vonták. Ezután használták az alkotmányba épített szabályozási, birtoklási és minden általuk kereskedésbe vitt dologgal történő üzletelési szabadságukat. Ebbe te is, feltéve, hogy egy természetes személy és nem egy számítógép vagy, intézmény vagy, és én is beletartozunk. Ha egyszer regisztráltak a kereskedelembe, születési bizonyítványon, engedélyeken, szociális biztonsági számokon vagy szerződéseken keresztül, akkor az övék vagy. Továbbá, amikor egy személy használja az aláírását, hitelcégek, bankok és más intézmények monetarizálják az aláírást, azaz pénzé teszik. Már mindenki által tudott, hogy ez egészen az eredeti kölcsön összegének többszöröségéig elmehet. Az OPPT által készített www.peopletrust1776.org oldalon található UCC akták szerint az állítólagos kormányok, bankok és nagyvállalatok mindegyike iktatva van ezen UCC aktákban. Továbbá a szokásjog alá tartozunk, nem a vállalati jog vagy a tengerjog alá, ezek többé nem érvényesek. Az OPPT ezekkel a jogerős rendeletekkel véget vet minden egységes szervezetnek, amelyeket azért hoztak létre, hogy kezeljék, manipulálják és profitért használják az általuk létrehozott egész kereskedelmet. Minden jelenlegi UCC akta teljes egészében megtalálható a fenti oldalon, a meghatalmazottak vagy bizalmat élvezők telefonszáma is nyilvános. Mindezek eredményeképp a következőek a kérdéseim és követeléseim. 1. Létrejött valaha egyáltalán tényleges kölcsön? A tisztázáshoz, hogy ez megtörtént, és hogy ez egy törvényes tartozás,
dokumentációt kell kiállítanod a megfelelő jogcímeidről, birtokviszonyról és arról, hogy jogod van a pénzhez, amit állítólagosan kölcsönadtál. 2. Állíts ki dokumentációt a pénz történetéről és eredetéről, amihez állítólagosan jogosultságod volt, amivel birtokviszonyba voltál, és amit állítólagosan nekem kölcsönadtál. 3. Állíts ki minden dokumentációt az aktuális tranzakcióról és transferéről a kölcsönadó és a kölcsönvevő között. Különbség van a kölcsön és a tartozás között elméletben és valóságban is. Csak egy számla az, amit fizetni kell. Azonban először meg kellene mutatnod, hogy a kölcsön létrejött. Ha nincs kölcsön, akkor minden számla csalás. 4. Igazold, hogy valamely eredeti tintával történő aláírásomat nem monetarizáltad, nem tetted pénzé, és már előre ki is fizetted. A fenti, minden jelenlegi törvény által alátámasztott kérdések azért jogosak, mert a fent megjelölt kölcsön soha nem volt törvényesen elindítható, hiszen egyetlen szolgasági pénzt létrehozó rendszernek, továbbá egyetlen nagyvállalatnak sincs törvényes működési engedélye. Az Egyesült Államok Értékpapír- és Tőzsdefelügyeleti Bizottsága egy profit érdekelt nagyvállalat, és eleve nem egy alkotmányos kormányzati hivatal, így azután ez az intézmény törvénytelenül működik. A UCC dokumentumok szerint minden nagyvállalatot felszámoltak. A jelzálogjog érvényesítésekkel együtt minden tartozás törölve lett. Temérdek bizonyíték van erre a tényre. Hiszem, hogy a UCC akták törvényesek és helyesek, és hogy te egyike vagy azon korporációknak, amelyen érvényesítették a zálogjogot, és lehet, hogy egy törvénytelen szolgasági rendszert működtetsz, ahogy a UCC aktákban írják. És lehet, hogy pénzé tetted a dokumentumokon, vagy az általam ellenjegyzett csekken lévő aláírásomat is. Bizonyítékot akarok arról, hogy előre nem lettél kifizetve, bizonyítékot akarok arról, hogy törvényes korporációként működsz, és a papírok szerint, amelyeket láttam, ez nem így van. Bizonyítékot akarok, hogy ez a tartozás nem vált érvénytelenné a vonatkozó UCC rendeletek értelmében. Tudnom kell, milyen minőségben kommunikálsz velem, mivel XXX Bank nem egy törvényes korporáció vagy személy. Úgy kommunikálsz velem, mint egy másik személy? Tisztelettel, további kötelezettségek nélkül minden jogomat fenntartom. UCC 1/308 Szófia.